egy digitális, illetve papír alapú igazolványról van szó. Ennek a digitális formája június 15-ére rendelkezésre fog állni, ez pedig azt jelenti, hogy a Magyar Védettségi Igazolvány digitális verziója, tehát az eddig már mindenki által megkapott Magyar Védettségi Igazolványnak most is van egy digitális verziója, ha valaki a QR kód alapján megnézi az oltás adatait, akkor ezt láthatja. Ez június 15-éig tartalmazni fogja az oltás típusát, illetve mindkét oltás dátumát, ezáltal meg fog felelni az Európai Uniós szabályoknak. Magyarország abból indul ki, hogy az utazási szabadság az Európai Unión belül szinte teljes lesz, ha csak egyes országoknál a fertőzöttségi helyzet és a hazainál, a magyarnál alacsonyabb oltottsági szint nem adott okot arra, hogy a határaikat július 1-ét követően is zárva tartsák, vagy az átlépést jelentősen korlátozzák.